Nekem mindig is nagyon fontos volt az, hogy megfelelő képeket, vagy hogy én mindig úgy gondoltam, hogy ha hangot, vagy illatot, vagy bármit észleltem, én mindig próbáltam egy képet hozzákötni. És akkor ez oda fejlődött tovább, hogy már videókat is, amikor már elkezdtem MTV-t nézni és ilyeneket, akkor már úgy videóklippeket is, és hát videóeffekteket végül is hozzáképzelni a különböző ingerekhez. Akkor még persze ezt nem tudtam, hogy micsoda, csak úgy szerettem nagyon ezt a dolgot. A munka az vizuálozás. Én VJ vagyok, olyan DJ-szerűség, aki éppen a DJ-knek, tehát a zenére megfelelő hanganyaghoz megfelelő képanyagot választ, legalábbis megpróbálja ezt valahogy legjobban megoldani. 2010-ben volt egy buli, amit a barátomik szerveztek, beengedtek a backstage-be minket, és akkor láttam, hogy ő mit csinál pontosabban, és hogy csinálja ezt az egészet. És persze a DJ-ket láttam, már ott keverik a zenét, nem tudom, és akkor néztem, hogy várjál, mert van, aki ezzel foglalkozik, ezt csinálja. És akkor ez nekem így nagyon-nagyon megtetszett hirtelen. És oda is engedett, kipróbáltam, és nyomogattam a gombokat össze-vissza, és csavargattam a dolgot. De nem tudtam, hogy mit csinál, csak láttam, hogy változik, ott kint van ami. Nagyon-nagyon fasz a dolog ez. A szentgyörgyi haverok elhívtak egy buliba. Mert mondtam, hogy szeretném ezt kipróbálni, és nem tudom mi. És akkor mondták, hogy na, gyere, nekünk szükségünk van egy VJ-re, légy szíves, gyere oda. És próbáld ki magadat, és hogy mi az egész belőtt. És akkor attól a barátomtól kölcsönkértem ezt a kontrollert, és lementem, nagyon-nagyon izgultam. Lementünk, bekötöttünk mindent, persze nem működött, tehát a Windows az a kedvencem, ugye már. Akkor ott az ő számítógépükről, Macintosról csináltam a vizuálokat, a saját anyagokat, amit gyűjtöttem, rengeteget készültem rá, majdnem egy hónapig gyűjtöttem ott a dolgokat, mindenféle filmből is, videoklipből is, és hát amit egyszer találtam, barátoktól kértem kölcsön, igen. A Tündé Grandból volt pár ismerősöm, Tündé Grand zenekarban, és hát velük volt egy ilyen beszélgetés, hogy nekik is szükségük lenne, és akkor mondtam, hogy na, van ez a buli, gyertek el, nézzétek meg, ha tetszik az anyag, amit gyűjtögetek, amiben gondolkozok én, akkor próbáljuk meg. És azt mondták, hogy tetszik neki. És akkor 2010 nyarától, igen, azt hiszem 2010 nyarától együtt koncerteztem a Tündé Granddal, befogadtak engem is úgy rendesen zenekari tagként. És ez igazából úgy működik, hogy van a laptop, amit látok én, azon bennek a különböző videók, ott válogatom ki, állítom be a sebességet, és ott rakom rá az effekteket, és ez az egész kép, ez megy kint. Ez, amit a néző lát, az csak ennyi. Tehát igazából 3 dologtól függ az, hogy milyen kép fog kimenni. Az egyik a zene, egyik a közönség, és az én lelki hangulatom igazából nagyon-nagyon sokat befolyásol ez is. Hogyha úgy nézzük, akkor lassan 4 éve csinálom én ezt. Még mindig nem untam meg, sőt, egyre jobban szeretem, egyre több dolgot ismerek meg, egyre több helyre hívnak el, és egyre nagyobb embereknek, nagyobb DJ-knek vagy nagyobb zenekaroknak csinálhatok ilyen háttérszínezést, ahogy én szeretem nevezni.